Azt írta föl Tornyi Barnabás, az első félidő nyitott volt a védelmünk, de Manouchian, hát tudták róla, hogy életveszélyes. Ilyen könnyen edzésen sem rúgul. És az, hogy tengelybe, tehát tengelybe és mélységi labdát kap, és ezt senki nincs, aki tengelybe ott van, elviszi a 4-es számú játékosunkat Meltzert az egyik csapattársa, és nem figyel Bergman, és már abban a pillanatban vezetnek is. No, mindez történt a 12. percben. Ez egy hideg zuhany volt, mert előtte nekünk voltak lehetőségeink, aztán megint, mint az elefántok, olyanok belső védőink, nevezetesen Bergman, és hát szerencsétlenségünkre Manouchian újabb kapura tartó lövése bepattan Kemenesről. A fenntartom változatban, amit szünetben mondtam, hogy Bergman jó képességű játékos, de ezen a mérkőzésen az első félidőben a hibáit nem tudta lelkileg feldolgozni, és ott váltani kellett volna. Itt volt 2-0 tehát a 22. percben, újabb 7 perc elteltével kaptuk fel a fejünket, mert német fejesen nyomán, igaz, hogy kellett a kapus Édel Bete segítsége, és az ő combjáról pattant be, mint láthatják most is. 2-1-re módosult az állás. Jó volt az üresre mozgás, és a rövid sarokra nem tudták követni, és 2 magyar játékos is esélyes volt arra, és sikerült is, és azt hittük akkor, hogy na majd most. Aztán itt látszik, hogy a immáron Ajax játékos Manouchian ballábbal a jobb kötőhelyén is jó, óriási lövés zúdít kapura. Szerencséjük is van, mert a kipattanó labda Kemenes hátáról pattan be. És még csak azt sem mondhatom, hogy ezen a meccsen kijött ennek a játékosnak, és hát van ilyen az életben, hanem ő 4-esével szokta rúgdosni a gólokat, de hogy nem állunk hozzá közelebb, még egyszer mondom, hogy a kapus szinte sírni lehet, hogy ilyen balszerencsés volt, akkor is gyönyörű egyéni megoldás. Szóval 3-1-jel mentek be az öltözőbe a csapatok, aztán a 47. percben megint egy viharos támadás, ugyanúgy, mint az első félidő elején, egy nagyszerű labdát kapott Repkától Sipos, aztán nem tud vele mit kezdeni. Sajnálom, mert fölírtam magamnak, hogy meg kell dicsérnem a Sipost, és itt be kellett volna passzolni a labdát. Ebből a felvételből látszik, hogy nem szabad ilyenkor önzőzni, pedig olyan szép képbeadása volt a második félidő elején Siposnak. Ez meg egy tanítani való kontra, aki leadta, az Manouchian volt, Hovhannissian látja, hogy gyönyörű. Ketten vannak egy ember ellen, itt meg még parádézni is tud. Gyönyörű. Néha hezitáltunk itt, és beszélgettünk arról, hogy a kapusnak kellett volna tovább jönni, vagy nem. Félúton megállni, 2 pont között lenni, rettenetes, nagyon gyönyörű egyéni megoldás. Miközben a középkörből itt látszik, hogy elindítanak egy kontrát, és ez egyérintőből abban a pillanatban fölnéz ballal, oda tudja tenni elé, hát le a kalappal, akárhol, milyen nevelésben vannak, akármilyen sportiskolai rendszer van, ezt így kell csinálni. Sajnos mi kaptuk. És kérem szépen, az előbbi gólnál a gólpaszt adó játékos lesz a következőnél a gólszerző. Figyeljék, itt még úgy tűnik, hogy minden mentve, aztán Hovhannissian a 14-es számú játékos egy fejes gólt szerez, nincs les, innen Nincs, majd látjuk. megnéztük igen több felvételből is, és a kiürítési kísérlet az jó végül is a védekezés csináló csapat részéről, azonban itt most nagyon jó beadás volt, és visszalépett egy támadó. Rossz ezeket nézni, viszont tényleg tisztázni kellett volna a feladatokat, és nem lehet csak fejetlenül előre mozogni. A 85. percben még volt egy lehetőségünk nekünk is, Dzsudzsák ezúttal a gyengébbik lábával, a jobbal suhintja rá, még hozzá kellett érni a kapusnak is. Igen, az első félidőben a Kecskés mellett a Dzsudzsák volt, a második félidő elején Sipos jegyeztem meg,